másfelől Ibolya kesereg búvában. Maga lett az árnyék a fényes szobában. Gyászos szíve, lelke, gyászos a ruhája, Mint hulló falevél, sápad szép orcája. Tudta, hogy mi történt, híre futott annak, Tudta, hogy elmentek, mennyasszonyért vannak. Tudta, hogy a szíve megreped, ha látja rózsa új hitvesét látni mégis vágya. Már jőnek. Kicsődült egész város népe, apraja örege a nász nép elébe. Ibolya egy koldúst ablakához intett. Öreg, én boldoggá teszem úgymond kendet. Kendet és a többit csak majd kiáltozzák, mikor a menyasszonyt kapum előtt hozzák, ne felejtkezzenek urak a szegényről, mint elfeledkezett rózsa kedveséről. A vén magyar koldus még jobban levont a süvegét fülére, s félre nézve mondta. Nincs nálam szokásban kérni kiabálni, csak bemenni, s bent az ajtó félre állni hallá-e beszédet három cigánygyermek? gyermek. Majd ordítozunk, mi bízza ránk, kigyelmed, hogy a szó se hallik, hanem aztán mit áll. Felelt Ibolya. No, ezt a szép palotát. Mint bukfencező nyúl henterek futtában, tüskés ördögszekér nyargal a pusztában, ment a három fickó cigány kerekezve a nász nép elé, mert nem vala már messze. Szint a nép előtt visszakarikáztak, s a kastélyhoz érve szörnyen kiabáltak. Ne felejtkezzenek a szegény Lázárról, mint elfelejtkezett Rózsa Ibolyáról. Rózsa feltekintett, és vissza tündér ibolyának szép virág nevére feltekintett, s látta nyitott ablakában, megismerte kincsét a gyászos ruhában. Se kérdett, se hallott a szobába terme, Jer, öleljelek fel, szívem hűszerelme, monda, s átszorítá a leányt, hogy fájna, ha esze ilyenkor a fájdalmon járna. Elbámult a nászné. Hogy lesz már a kőbe? Kettő a menyasszony, mi lesz már belőle? Hát, csak elővágtat egyik lovas legény. No, hisz az egyiknek gazdája leszek én, s felkapál nyeregbe a cseh aki megösmerte benne hű mátkáját. Elvivé a pejló a leányt, s királyfit, meg sem állott velek nagy Lengyelországig. Rózsa meg elvitte a szép ibolyát haza, a kastély a három rajkónak marada, lefeküdtek benne, de hamar felfáztak szegény purdék. Mert a puszta gyepen álltak.